Köszönöm, bácsi. Hé, széktárs! Háló, hát itt vagy? Öregem, 9-re beszéltünk, mindjárt 11. Hol voltál? Heute kommt Bienen. Öregem, egy 10 szobás házba se fért be. Ne idegesíts, ez a hajóról. Bienen Zeitung. Hé, ne a csomagtartóba! Tedd előre! Csibész, gyere! Hopp! Ez csodálatos. Valóságos vadon. Igen. És ez az erdő mától fogva az én körzetemhez tartozik. Really? Think. Természetvédelmi erdőt csinál Das belőle. kalt, das gut. Das Zimmer ist kalt. Nichts warm hier. Ja. Ja. Aber Winter hier warm ist. Winter gut. Oh. Elmagyaráznád, Strike. hogy milyen egy természetvédelmi erdő? Hát, egy olyan erdő, amelyet magára hagynak. Emberi kéz semmilyen formában nem avatkozik be. És ez azt eredményezi, hogy a kipusztulóban lévő állat és növényfajok új élettérhez jutnak. Tudod, a korvadófa elenyészik, és előbb-utóbb humusz lesz belőle. Így az erdő gyakorlatilag önmagából regenerálódik. Egészen másmilyen Du hast auch das? igazi erdőt. Was? Rendezetted. A bajorerdő növényzete eredetileg bizony ilyen rendetlenül nőtt. Régen sok vegyes erdő volt itt. Főleg bükkfa, szóval lombosfa. De az már régen volt. Remélem legalább ez megmarad. Ezt hogy érted? Nem olyan könnyű kísérni a hatóságoktól, hogy engedélyezzék a természetvédelmi területet. Az eljárás, a húzavona évekig is eltarthat. Én meg csak 2 hónapot kaptam rá. Ó, Martin. Biztos vagyok benne, hogy sikerül. Igen, azt te mondod. Ja. Szóval, még egyszer. Ide a teakonyhába jön egy beépített szekrény. Benne hűtőszekrény, 2 főzőplatni. Mellette ott egy asztal, 2 pad, ágy. Úgy bizony. És feltételezem, hogy mindezt jövő hétfőre, ugye? Mindenütt sötét faburkolat. Tikfa? Más miatt látni sem akarok a kajütben. És a kilincseket, fogantjukat pedig bearanyozzuk, ha? Hé, micsoda ötlet. Armin, Das ist documentation. finanszírozzuk mindent. Film. Film, Addig oké. behozza az árát. Ahhoz előbb meg kell csinálni. Istenem, ne csinálj műbalhét, mit szólsz mondjuk ehhez? Hölgyeim és uraim, alternatív nyaralás! Legyen önmaga hajós kapitánya. Charter hajójárat a Dunán, luxus motorcsónakon, mit szólsz hozzá? Mikor kapom meg a pénzt az anyagokra? Nem kell mind. Adót, majd kérdezze meg ezzel orvosát, gyógyszerészét. Régóta él, azért látni lehet a különböző talkon, hogy sokan hódolnak ennek a műfajnak, viszont azért ez is kicsit olyan, mint a tenisz, tehát hogyha valaki soha nem csinált, akkor nem úgy van, hogy lemegy egyet ütögetni, vagy felhúzza a vitorlát, azért ide szerintem sok gyakorlás kell. Mennyi? Nem megy.